Szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt, hölgyeim és uraim, mielőtt a szakmára térnénk, engedjék meg, hogy bemutatkozzam. Béki László vagyok, az Alternatív Orvos és Természetgyógyászati Egyesületnek az elnöke. Intézetem az Aura Természetgyógyászati Gyógyító és Oktató Központ, elsősorban krónikus degeneratív betegségek ok-okozati összefüggéseinek elemzésével és a személyre szóló életmódterápiával foglalkozik. Két nagy csoportot különböztetünk meg, egyik a prevenció, a megelőzés, a másik a rehabilitáció, amikor valamely betegségből próbálunk visszavezetni valakit az egészség felé, és az egészségbe való visszavezetésnek egy lelki oka van, egy lelki célja van, a célját és útját vesztett embereknek visszaadni a hitet és a reményt, hogy újra legyen életcélja, és tulajdonképpen egy mentális célben való segítés, és ennek a materiális támogatása. A mai előadásomnak a szakmai címe az, hogy vissza a gyökerekhez. Mit értünk az alatt, hogy vissza a gyökerekhez? A 20. és 21. században egy áltudományos rendszer és módszer indult el szerte a világban a táplálkozás tudománynak mondott részében, nem tudomány, hanem üzlet. Szétszedik az élelmiszer alapanyagokat részeikre, és valamely hamis cél elérése érdekében, ez a hamis cél, hogy szabadítsuk föl a házi asszonyokat a konyhai robot alól, adjunk nekik szabad időt, és ott önmegvalósítással foglalkozzanak. Ez egy teljesen hamis elmélet, globalizmusnak kérem szépen az egyik zászlóshajója, ami úgy nem ér semmit, ahogy a globalizmus se, tehát gyakorlatilag árértékrend alapján szétszedik az élelmiszer alkotó részeket, és ezeket valami más módon próbálják összerakni. És hogy eladható legyen, különféle kémiai dolgokat tesznek hozzá. Színesítő, szagosító, ízfokozó, állományjavító, mikrobiológiai stabilizátor, a jó Isten tudja hányféle dolgot. Lényeg az, hogy körülbelül 100 000 féle olyan vegyszerrel találkozunk, levegőbe, vízbe, élelmiszerbe, mindenbe, körülöttünk, ami nem természetes. Ezekhez nincs receptorunk, ezért kérem szépen a szervezet számtalan módon tiltakozik. Az első tiltakozás az, hogy rosszul esik, rossz az íze, nem esszük meg, persze ezt ízesítéssel elnyomják, utána jönnek a különféle allergiás panaszok, utána jönnek a különféle bélgyulladások, és a vége az autoimmun betegségek, illetve a rákos megbetegedések. Gyakorlatilag, amikor dietetikáról beszélünk és helyes táplálkozásról, akkor először meg kell néznünk, hogy mit ért a tudomány, az orvostudomány, a természetes élet és gyógymódok, a józan paraszti ész ennivaló, illetve táplálék alatt. A táplálék az, ami az emberi szervezet 3 nagy fázisát jó irányba viszi. Melyek ezek a fázisok? Első a termékenyítéstől 24-25 éves korig, ezt anabolikus szakasznak nevezzük, ez a felépítő szakasz. Ilyenkor mindenre harmonikusan szükség van, szénhidrátra, fehérjére, élelmirostra, zsírban, vízban oldódó vitaminokra, makro-mikroelemekre, és kb. 5-10 000 féle egyéb úgynevezett biológiailag aktív anyagra, de nem össze-vissza, hanem harmóniában. Erre majd később rátérek. A másik a metabolikus szakasz, ez az átalakító szakasz, ez olyan 24-25 éves kortól tart olyan 60-70 éves korig, kinek meddig, és utána pedig jön a leépítő szakasz, a katabolikus szakasz, amelyik nem a halállal fejeződik be, mert a lebontás akkor fejeződik be, akkor isapor és homo vogmuk, tehát amikor megint földé válunk a koporsóval együtt. Tehát ezt a 3 nagy szakaszt kell nekünk megfelelő módon ellátni, lehetőleg élő élelmiszerekkel. Na mit értünk az alatt, hogy élő élelmiszer?
Ugye említettem, hogy fehérje, zsír, szénhidrát, élelmiros, stb. Nem ismétlem még egyszer. Először nézzük meg a fehérjét. A fehérje az 21 aminósavból áll, ennek 2/3 része intermedier, azt jelenti, hogy az emberi szervezet előállítja, 1/3 része viszont úgynevezett esszenciális, azaz kívülről bevitt aminósav, ami ha hiányzik az emberi szervezetből, hiánybetegségek alakulnak ki. A csecsemőnél a taurin, ez a nagyon fontos aminósav, ezért nagyon kell az anyatejben van a taurin. Hogyha a fehérjéket megnézzük, 3 nagyon fontos kritériumnak kell megfelelni. Egyik a fehérje biológiai értéke. Tehát említettem azt, hogy teljes biológiai értékű, vagy nem teljes biológiai értékű. A teljes biológiai értékű az tartalmazza mind a 21 aminósavat. A másik a fehérje koncentráció. Kérem, hölgyeim és uraim, ha hiszik, hanem az anyatejnek 1,2% a fehérje koncentrációja, és a csecsemő 6 hónapos koráig megduplázza a súlyát. Tehát ez a hihetetlen mennyiségű fehérje bőség, amivel áltudományosan riogatnak minket, ha nem veszel magadhoz legalább 80-100 x g fehérjét, akkor így jársz, úgy jársz, amúgy jársz. Kérem, most vegyék le a cipőjüket, most az előadás alatt. Tessék levenni az oknit is, és tessék a láb ujjai közé bedugni a kezük ujjait. Ha ammóniaszagú, többletfehérjét visznek be. Ha erjedt szagú, akkor meg többlet szénhidrátot. Minél többet? Mint amennyire önöknek éppen szükségük van ebben az életkorban, amiben most vannak, meg általános állapotban. Tehát kérem, a fehérjénél volt a másik a koncentráció, a harmadik az emészthetőség. Egyáltalán nem mindegy, hogy az a fehérje natur fehérje, vagy denaturált fehérje. A de az egy latin fosztóképző, az azt jelenti, hogy ha hőkezelik, vagy különféle kémiai manipulációknak kiteszik, akkor már a szervezet számára nem hozzáférhető, elveszti az eredeti vitális formáját. Csak egy példát mondok, hölgyeim és uraim. Ha a kakaslátta tojást megfőzzük, abból a kis csirke nem kell ki. Ha a vetőmagot megfőzzük, megsütjük, abból már bizony nem fog növény kikelni. Tehát kérem, tessenek gondolkozni azon, hogy most élő vagy holt élelmiszert teszünk. No, ennyit a fehérjéről.